A negyedik lépés a kivitelezés, ugye, ami kezdődik a ház alapnak a megöntésével. Hát ugye ki kell ásni a ház alapját, meg kell önteni a betont, ki kell alakítani a pázsitot körülötte. Ugyanígy nálunk is a sebészi beavatkozás ugye abból áll, hogy effektíven be kell helyezzük a fogászati implantátumot a régi gyökér helyére, amire meg tudjuk csinálni a koronát. Ez a sebészi beavatkozás, ez egy relatíve egyszerű beavatkozás, ugye fel kell tárjuk az int, meg elkészítjük az implantátum helyét, azt oda behelyezzük, varjuk körülötte az int, és innen következik egy 3 hónapos, egy általában 3 hónapos gyógyulási fázis, ami után tudjuk elkészíteni a koronát a fogászati implantátumra, hasonlattal élve a házat elkészíteni arra az alapra, amit hagyunk pihenni egy kicsit, hogy a beton jól kössön meg. Az utolsó, 5. lépésben jön magának a háznak a felépítése. Ha van egy nagyon jó alapunk, és nagyon jó terület körülötte, akkor tudunk építeni egy olyan házat, ami nagyon jól fog működni, és nagyon-nagyon jól illeszkedik a környezetébe. Fogászatban ugyanez van, hogyha nagyon jól jártunk el addig, és van egy nagyon jó implantátum, behelyezve, ami megfelelő csontban van, nagyon jó ínnyel körülötte, akkor arra tudunk készíteni egy olyan koronát, amelyik mind esztétika, mind funkció szempontjából jól illeszkedik. Az esztétika ugye azt jelenti, hogy nagyon szépen pászol a fogsorba, és nagyon, nagyon jól néz ki ugye a helyén. Funkció pedig azt jelenti, hogy jól pászol a szembefogsorral, és jól lehet rágni vele. Tehát ha nagyon jól végeztük a dolgunkat, akkor a végeredmény egy olyan ház, amit évekig tudunk élvezni.